Kedves Julian, szeretlek teljes szívemből. Ha nem szeretsz, az Isten áldjon meg. De ha igen, ezerszer áldjon meg. Csak emlékeztetlek, a megyeválón jól érezted magam veled. Csókollak, Petőfi Sándor. Kedves Sándor, be kell, hogy váljam, hogy szeretlek. Be kell, hogy váljam, nagyon nem szeretlek. A tiéd. A versed minden meg nagyon percet megható. Imádtam bele. Minden percet veled nagyon szeretlek, és mindig itt úgy leszek érzem, neked. Te vagy a vers, amit kaptam tőled, nagyon romantikus. Ha nincs ez a vers, ilyen akkor én sem lennék senkitől se kaptam. Kedves Júlia, mikor én meghalok, eljössz a temetésemre? Ha nem, el is felejthetsz, de ha eljössz, akkor Isten áldása se fog rád szállni. Kedves Sándor, szerelmem, nagyon köszönöm a verset, szívemig hatottak a csodás szavaid, nap mint nap boldogítod a napjaimat, a kedvességeddel, a bőséges szereteteddel, és én nap mint nap egyre jobban szeretlek. Szeretettel, Júlia. Drága Sándor, nagyon meghatultam a versetből. Ilyen szép verset még sohasem kaptam. Ez a vers más, mint a többi. Más, mint a többi szerelmes vers. Be kell vallanom, szeretlek. Kedves Júlia, a kezdetekben, amikor először megláttalak, úgy reszkedtem, mint a bokor. De amikor hozzád szóltam, a madár elrepült, és már nem reszkedtem. Éjjeleket, nappalokat tudnák veled beszélgetni, és verseket írogatni. Majd, ha megint találkozunk, az összes verset előadom. Kedves Sándor, szívemig hatott ez a gyönyörű vers. Nagyon remélem, hogy még sok ilyet olvashatok tőled. Egyszer, Júlia. Kedves Júlia, akarnám már egész életemet veled tölteni. Amikor megláttalak, azt hittem, hogy elájulok. Soha nem láttam ilyen szép leányt. Kedves Sándor, kezdlek egyre jobban megkedvelni. Az a sok szép vers, amit írtál hozzám. Amint hallok rólad, kedvem is derűsebb lesz. Mostanában egyre többet jársz az eszembe. Teljesen magadba bolindítottál utolsó verseddel. Szeretnélek jobban megismerni, és minél hamarabb találkozni veled. Kedves Sándor, szerelmem az egekig ér. Szeretek benned mindent, a verseid szívhez szólnak. A rossz napokat is feldobod egy-egy apró verssel. Csak olvasgatom őket, és órákig elmelegek bennük. Látom benned arcod. Szeretettel, Júlia. Kedves Júlia, mindig te jársz az eszemben. Első látásra tetszettél, főleg a stílusod, és a legjobb pillanataim voltak veled. S ha eszembe jutsz, arra gondolok, hogy leélném veled az életem halálomig. Te is elfogadod, jelezd minél hamarabb, várom válaszod. Meredek hegyoldalon áldogálok várva, vékony jégpázsiton állsz szívem, de árva. Árvaság folyamán miattad lett ilyen, ha kérdeznél utánad benne, azt felelné igen. Téged kivéve nem volt senki és semmije, mikor elmentél, utánad nézve, magával kellett törődnie. De most elhagyom magamat, elhagyom lelkemet, mindent elhagyok, ha utánad mehetek. Fél szemmel is mindig utánad nézek, majd tőled, s Istentől egy új esélyt kérek. Futok, s mindenből egy új utat hámozok, elérlek, de sajnos árnyékkal táncolok. Veled leszek táns, táplálom a reményt, melletted ülök, ha kapok egy esélyt. Drága Sándorom, erről a versről eszembe jutott, mikor először megláttalak. Abban a percben tudtam, hogy mi egymásnak vagyunk teremtve. Az esküvőnkön ezt be is bizonyítottad. Örülök, hogy te vagy a párom, és ilyen szép költeményeket kapok tőled. Így be kell vallanom, szeretlek.